A Biztonságosabb Internet napja alkalmából a járási rendőrkapitányság munkatársa a Dunaszerdahelyi járás 4 iskolájában, köztük a Smetana-ligeti alapiskolában tartott előadást. Felhívta a tanulók figyelmét az internettel kapcsolatos veszélyekre. Hogyha zaklatás áldozataival válnak, akkor hogyan tudják ezt megbeszélni a szülőkkel, szintén, hogy kihez tudnak fordulni, és hogy hogyan tudják ezeket a dolgokat, ezeket az internetes zaklatásokat elkerülni. Ha valakit zaklatunk, vagy nevetség tárgyává teszünk, automatikusan kihágásnak is minősülhet, de hogyha veszélyes fenyegetésre van szó, hogyha valakit már zsarolunk, akkor automatikusan bűncselekmény. Nagyon érdekelte őket, hogy hogyan tudják ezt kivédeni, hogy kihez tudnak fordulni, ha tényleg, hogyha valamilyen zaklatás áldozatává válnak, és mit szabad és mit nem szabad az interneten, és hogyan kell másokkal viselkedni. Na stránky, ktoré nepoznáme, by sme nemali chodiť, taktiež neposielať svoje osobné údaje a fotografie. Nemali by sme posielať svoje fotografie preto, lebo nám niekto môže urobiť fotomontáž, môže nás zmeniť a keď to neuvidíme práve, čo ja viem, za 3 roky, uvidíme to o 10, aj tak nám to môže uškodiť. A Smetana-ligeti alapiskolában az informatika órán az egyik 7-es tanuló sorolja, hogy mi mindenre kell ügyelni az internet használata közben. Az oktatási intézményben a diákok a világháló használatával kapcsolatban a koruknak megfelelő ismeretekkel gazdagodnak. V prípade, že by dostali nejaké vírusy, ako je spam, hoax, reťazové listy šťastia, trojský kôň alebo ďalšie vírusy, jedným slovom nejaký malware, aby vedeli ho poprvé rozoznať a aby vedeli, čo majú robiť v prípade, že už takýto vírus dostanú. Učíme ich, že nemajú chodiť na nelegálne stránky. Poprvé sa tam porušuje autorský zákon, keď stiahujú nelegálne filmy alebo MP3. Tú škodu samozrejme, keďže oni nie sú plnoletí, musia nahradiť v plnom rozsahu rodičia. Ďalej ich upozorňujeme na obsah stránok. Sú to nejaké stránky s erotickým obsahom, ktorý je nevhodný pre nich. Máme ešte v našom školskom vzdelávacom programe aj bezpečnosť na mobiloch, pretože dneska deti chodia na internet na mobiloch, prenášajú si medzi mobilmi rôzne údaje, musia mať vypnutý Bluetooth napríklad, lebo môže sa tam niekto pripojiť, môže im odtiaľ ukradnúť nejaké osobné údaje, prípadne nejaké heslá. Väčšinou v tých mobiloch sú aj rôzne údaje rodinné, keďže deti komunikujú prostredníctvom mobilov so svojimi rodičmi. Az iskola mellett a szülőkre is fontos szerep hárul, hogy a gyermek otthon ne találkozzon olyan tartalmakkal a világhálón, amelyek nem neki valók. Különböző intőjelek utalhatnak arra, ha valakinek az életében túlságosan nagy teret hódít a virtuális világ. Túl sokat mobilozik, nem tudja letenni. Olyasmi, mint az elvonási tünetek, amiket ismerünk más függőségnél is. Ideges a gyerek, amikor elviszük tőle a mobilt, vagy a felnőtt akár, ha elviszük tőle a mobilt, ideges. Nem tud nélküle lenni, nagyon sok időt tölt online, vagy például játszik egész éjjel online játékokat, amivel aztán az jár, ugye, hogy nincs kialudva, másnap fáradékony, nem tud működni iskolában. Aztán jön ezzel a szociális izoláció is, amikor engem nem érdekel az, hogy a barátaim most pont kimentek focizni, én inkább otthon ülök és nézem órákon keresztül a Facebookot. Szóval, hogy annyira rá vagyok én szűkülve az online világomra, hogy csak abban élek, akkor az már lehet, hogy galiba. Az internet egyre nagyobb szerepet kap a mindennapi életben, ezért a világháló veszélyeivel kapcsolatos felvilágosító tevékenység egyre fontosabb lesz.